A kakaófa Dél-Amerikában őshonos növény, az Egyenlítőtől északra és déli irányba és a 20. szélességi fokig termeszthető. Idén sem maradhatott senki csoki nélkül, hiszen az interaktív csokoládé műhely megnyitotta kapuit a 4. Arthur Napok Fesztivál alatt, ahol a látogatók megismerkedhettek a csokoládégyártás múltjával és jelenével, miközben a cég saját készítésű csokoládéit is megkóstolhatták. Az interaktív műhelyben pedig szintén a szerencséből olvasztott csokiszökőkutat próbálhatták ki a látogatók édes és sós ropogtatnivalókkal és gyümölcsökkel. Igazából maga a csokigyártás és a készítés is nagyon érdekelt cukrász tanuló révén, és amint megláttam, hogy pont akkor jövünk erre részre kirándulni, amikor Arthur napok vannak, egyből kértem az ismerősöket, hogy hát akkor én is csatlakoznék, nézzük meg, nagyon érdekel, nagyon megfogott a csoki szobrokkal, csodálatos volt, tehát ahogy megláttuk, egyből éreztem, hogy jó helyen vagyunk. Az előadás is minőségi volt, nagyon sok mindent megtudhattunk a kakaógyártásról. A tejcsokist és étcsokit is megkóstoltam, gyümölccsel, én mindenképpen az étcsokira szavaznék, mert édes, de mégis nem márcos. A tejcsokoládéval, ami mindenki számára furcsa lehet, a perecet tudom ajánlani nagyon. A Szerencsi csokigyárra idén is sokan voltak kíváncsiak, hiszen több száz ember látogatott el a meghirdetett alkalomra, akár több 100 kilométerről is, akik között volt édességkészítő Békésből és cukrásztanuló Szombathelyről.